Az lenne a kérésem, hogy akkor így szépen így menjünk, és akkor beszélgessünk el arról, hogy ki miért szeretne leköltözni, úgy egyénileg, tehát nem úgy, hogy családilag, mert az egy másik kérdés. Nem, mi az, ami elindítja azt a folyamatot, hogy vágyunk valahova valami más csinálni, jó? Én Nagy István Gábor vagyok, személyesen engem, vagy én azért szeretnék leköltözni, mert mindennapos szinten szeretnék a természettel közeli kapcsolatot. Úgyhogy magam termelem az saját élelmiszer, nagy részben, legalább, vagy több mint 50%-ban jó lenne, hogy közöm is lenne hozzá, saját energiám benne lenne, és valamilyen szinten az önellátás felé, amennyire ez lehetséges, folyamatosan ezt átbillenni ebből a belvárosi életből, amiben most éppen vagyunk, tehát hogy mindent venni kell valahol valakitől. Van már egy házunk ott a környéken, ahol már termeltünk, azért idén is, meg előtte egy üvegházat használtunk, ketten, hárman ugye a Mikivel, Budakeszin, ahol már szereztünk ilyen permakultúrás termelési tapasztalatokat. Úgyhogy ezen a vonalon minél jobban a természettel összhangban, és ez az első lépés a teljes gyógyulás és szabadság felé, úgy látom. Aztán meglátjuk, hogy milyen lesz. Igazából, mikor ott vagyunk, tehát ez még mind kép meg elgondolás. Ezt így ápolgatjuk, csinosítgatjuk. Úgyhogy leginkább ezért. És aztán, hogy lehet példamutatás célja is van, egy ilyen másodlagos. Tehát, hogy mivel ez egy fő probléma, hogy mindenki, a legfőbb a fiatalok vidékről a városba költöznek. Akkor most mutassuk meg, hogy lehet visszafele is. Bár nem mi vagyunk az elsők ebben. Hogy ne a városi betonban nőjön már fel a smogban, hanem szívjon magába friss levegőt, és ne csak egyszer egy héten fél órában, hanem állandó jelleggel ismerje az állatokat, növényeket, ne könyvből, meg tévéből, meg internetről kell letölteni, és visszatanulni, mint nekünk, hanem a része legyen az életének. Aztán, hogy mit tesz vele, az már az ő élete lesz, csak egy olyan jó rajtot szeretnénk adni neki. Ezt igen, ugye? És leginkább ezek a dolgok. Illetve, hogy ott is lehetünk boldogak, teljesek. Csak ott szerintem inkább reális. Ebben a világban nem mondanám, hogy valahogy el lehet érni, de ebben a világban? hát amit élünk, abban az életmódban. Egy világban. Igen, de azért hiányzik. Hiányoznak az alapelemek a természet. És köszönöm. Köszönöm.